Sokat tűnődtem most is, meg régebben is, mikor ilyen kárpitok között jártam, éppen talán Háger Ritának a műtermében is. Milyen érdekesek ezek. A festő ugye az ecsetével foltokat fest a képre, a szövő pedig szálakat sző bele a szőttesébe, és azután ezek a szálak nem egyértelműen választják el a fényt az árnyéktól, hanem a fény is az árnyékból bontakozik ki, és az árnyék sem olyan ellenségesen veszi körül ezt a fényt, hanem egy kicsit dédelgeti, bátorítja, és valamiképpen még hangsúlyozza is a jelenlétével. Valami ilyen világ vesz körül bennünket akkor, amikor ezek között a különös, szép kárpitok között járunk. Adja Isten, hogy ilyesféle szívvel tudjunk itt szétnézni, azok is, akik nem a megnyitóra jönnek majd el, hanem később meglátogatják, ezzel a ünnepi derűvel, meg ilyen adventi lélekkel tudják szemlélni, nézni, ebben erősödjenek meg, és ennek a jó kedvét vigyék magukkal, amikor hazatérnek. A kiállítás címe Fénycsend kinyitja a képzelődés kapuját. Annál is inkább, mert a metaforában Háger Ritától nem idegen a költészet, többféle titok ötvöződik. A természeti fény a belőlünk az Istenre visszasugárzó szakrálissal és a világnyi lélek békéjével. Tehát az égi úton gurított napkorong megfényesíti rokontársát, a sárba megrekedt szekér kerekét, hogy éltető fényt juttasson benne minden mozzanat isteni szikra, a lecsúszottaknak, a szenvedőknek. Ám úgy föl tudjuk fogni eme átváltozás káprázatát, csendre van szükségünk. Az eső, a tisztító eső szárán leereszkedő nyugalomra. Arra a csendre, amely a valósággal kopog bennünk, de ebből a végtelennel birkózó zajból a szívritmus adja a zenét, kívül semmit se hallani, mert valójában a megigazulás csendjéről van szó. Arról az állapotról, amelyet a tenger imazsámoján térdeplő érez, magába roskadva, szemben a mindenséggel. A fénycsend mégis, amellett, hogy fölszabadít, erőt adó teher. Nem hagy nyugtot senkinek. Minduntalan önvizsgálatra késztet, megtettem-e a magamét. Szeretetemet kiterjesztettem-e, minden ilyen szárnyasortára bizodalom jele, az úttalan úton ballagóra, tévegőre. Különösen advent idején fontos, ha őt várjuk, meg fog érkezni, az ilyesféle gondoskodás. A csend kutya ugyan mély, az igazi alkotó innen ismerít, de ami fölröppen belőle, szinte a stratoszféra magasába ér. Ha a színezett anyag, textilművész esetében a len, a kender, a juta, a gyapjú, az aranyság, stb. Valaminő kozmikus rend és kozmikus szárnyalás igézetében, ime a kompozíció ismérve, átszellemül, és képes fölmutatni minden szépség velejáróját, a lelki tartalmakat, akkor a művésznek nyert ügye van. A belső tűz világít. Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri,